Ha van elég érdeklődő, belevágunk, bár szerintem már az elején lemorzsolódik a fele. Minden vicc egy jó csattanóval zárul, Például, hogy ami váratlan fordulatot hoz. van édesapám, ismerem is, ő is itt lakik a nagyszobában. A legjobb poénunkat a végére tartogattuk. Nem, hogy te nem vagy felkészülve, én nem vagyok rá felkészülve. December 31-én búcsút int a Magyar Comedy Central. Örökre. Nem mondom, egy vacsora előtt, egy virág, sem így. De mielőtt az utolsó lekapcsolná a villanyt, A férjednek majd mondd el te. tölts velünk egy egész napos búcsú maraton. Utolsó előadás, mindegy, meddig tartnak. Majd találkozunk oda át. Nem tudom, kellett. Köszönöm, csókolom, szevasztok. Nevessünk együtt a végén. Zseniálisak voltatok. Stand-up maraton. December 31-én reggel 8-tól a Comedy Centralon. Hello! Mi tesz egy történetet felejthetetlenné? A hősök, az izgalom, a váratlan fordulatok. Vagy talán mindaz, ami a sorok között van. Egy igazán nagy film nem csak elrepít bennünket egy másik világba, hanem velünk marad még azután is, hogy a vászon sötétbe borul. Már mehetek haza. December 27-e és 31-e között búcsú maraton. Nézd minden délután. Köszönjük a velünk töltött pillanatokat. Köszönöm. De nagyon. A mozi varázsa és ti örökre a szívünkben maradtok. Búcsú maraton. Minden nap kora délutántól a Paramount Networkön.